Ceglédi KK és a Budapest Honvéd. Köszöntöm a sajtótájékoztató résztvevőit. Első körben a Honvéd edzőjéhez, Borsodi Pétert kérdezném. Péter, kérlek, mesélj a mérkőzésről. Milyen volt így belülről? Ilyen mérkőzésre számítottatok-e? Először is szeretnék a hazai csapatnak gratulálni, mert ügyes srácokból állnak, meg ügyesen kézilabdáznak. Félelemmel érkeztünk. Egy picit arról is ez már ne is tartozzon ide, ne is halljuk meg. Az elindulás pillanatában még azt sem tudtam, hogy meg leszünk 12-en. De aztán sikerült meglennünk. Én a mi részünkről tudok csak beszélni. Egy jó teljesítményt kaptam vissza, jó egyéni teljesítményekkel láttam a saját csapatomban. Amiket megbeszéltünk, azokat a srácok megpróbálták megoldani, ügyes játékot láttam. Én azt gondolom, hogy elégedetten mehetünk innen el, tehát én elégedett vagyok azzal a teljesítménnyel, amit láttam a saját csapatomtól. Köszönöm. Halász Levente a Cegléd vezetőedzője. Levente, ilyen kezdésre számítottál a tavaszi szezonban? Milyen volt a mérkőzés? Először is köszönöm a gratulációt, én is szeretnék gratulálni mindkét csapatnak, nekünk a győzelemért, és az ellenfélnek pedig a mutatott játékért, mert szerintem is a körülményekhez képest jól játszottak, sőt, hát kicsit megmondom őszintén, jobb játékra számítottam a mi részünkről. Ez egy ilyen álmos kezdése volt a második fél évnek. Nyilván örülünk a 2 pontnak, bíztam benne, hogy ez itthon marad a 2 pont, de azt most tisztáztuk az öltözőben, hogy ez a jövőben ez kevés lesz. Tehát az a célokhoz, amiket mi kitűztünk, ahhoz eléréséhez, az a mai 15 perc mutatott kézilabda másik fél időben az kevés lesz. De ma elég volt, máskor nem biztos, hogy elég lesz. Köszönöm. A Honvéd játékosához, Kőhalmi Patrikot kérdezném, milyen volt a mérkőzés belül a te szemszögedből? Hát szeretnénk én is gratulálni először a hazai csapatnak, és a helyzetünkhöz képest szerintem jól kezdtük az első félidőt, a második félidőre viszont a támadójátékát jól megszervezte a hazai csapat, így sajnos felülmúltak minket, és szerintem jól szerepelt mindenki a csapatunkból, aki beszállt, és a frissen debutáló 2 játékosunk is szerintem jól kezdte meg az ifi karrierjét. Köszönöm. Végezetül a Cegléd játékosához, Pangi Barnabáshoz szólnék. 8 góllal lettél ma a Cegléd legügyesebb játékosa. Pangi, kérlek, mesélj mérkőzésről. Először én is szeretnék gratulálni a Honvéd csapatának, mert nagyot küzdöttek. Igazából elég álmoskásan kezdtük a mérkőzést, elől, hátul is, tehát támadásba, védekezésbe is nagyon sok hibát vétettünk. A második félidőt szerencsére jól folytattuk, tehát támadásba sikerült megszervezni a játékunkat, illetve a védekezés is sokkal keményebb volt, és kapuba is nagyon sokat fejlődtünk. Azt sikerült a pályára tenni, amit a félidőben megbeszéltünk, így sikerült elérni a célunkat, a 2 pontot. Köszönöm, és sok sikert mindkét csapatnak. Köszönjük. Köszönjük.